Simán. Ennek itt kellett lennie. Jó estét, Zalaeg! Annyira. Igen. Tudtam volna, hozok egy cédet, de ezt már. Majd egyszer bejössz a boltba röpöket, mert csináltam neki az a hajt. Látom, itt mögöttem már a születésnapos zenekar gyülekezik. Egy kicsit, és minél többen, gyertek be, mert addig nem fog játszani a zenekar, amíg itt a színpad előtt a padló meg nem telik. És szerintem a zenére be fogja külni. Abban a pillanatban, amikor megszól a zene, nem fogják kibírni, hogy kint maradjanak, hanem bejöjjenek. Hát egy pár szót azért arról, hogy a Chevy Bluesman ma itt a 15. születésnapján hogy érte meg a bölcsős korát. Egy kis visszatekintés, hogy 1988-ban alakult egy blues experiment, és 1990-ben létrejött a Blues Mission. Ennek a két zenekarnak a tagjai gondolták úgy, hogy megalakítják a Chevy Blues Bandet, majd a srácokról később fogunk egyenként beszélni, hogy ki kicsoda, mit csinál a zenekarban. Tehát még egyszer nagyon nagy szeretettel hívunk benneteket ide ma a Chevy Blues Band 15 éves évfordulójára, és én mondtam itt a zenekari tagoknak, hogy ne keseredjetek el, hogy kevesen vagyunk. Nem vagyunk kevesen. Egy születésnapra az ember mindig a legközelebbi hozzátartozóit hívja el, azokat, akik közel állnak hozzánk. Tehát más egy nagy koncert, ahova mindenki megveszi a jegyét és bejön, meg más egy születésnapi buli, ezért van itt mellettem Nemes Nagy Péter, egy pár szóval te is. Mert a zenekar azért a 15 év alatt megfordult a környező országokba, Szlovéniában, Ausztriában, én saját magam vittem 4 évig a zenekar motoros bulikra, és olyan nagy magyar zenekarok, mint a Deák Bill vagy a Hobo Bluesben előzenekaraként is léptek színpadra. Péter, légy szíves, erről egy pár szó. Valóban így történt a dolog, a születése óta van szerencsém figyelemmel kísérni az együttes munkáját, és a csekélységemnek a Magyar Rádióban 22 éve van blues sorozata, úgyhogy az első pillanattól kezdve, és az első Chevy hangzóanyagtól kezdve azt hiszem mindegyikből mutattam be. Így lesz ez majd, hát legközelebb nem, mert az november 7-én következő kedden lesz a műsor, és ezt előre föl szoktuk venni, és még a tulajdonban nincsen semmi anyag, de a
november 21-i blues műsoromban, a Petőfi Rádióban, igen későn van, biztos, hogy két nóta el fog hangzani erről az új lemezről, de ti remélem meg is vásároltátok már magatoknak, vagy legalábbis letétbe helyeztétek azt a CD-t, amelyet most be fog mutatni a zenekar. Valóban egyébként a Blues Missionnek volt szerencsém, még 1991-ben akkor még létezett egy tatabányai blues fesztiválon fölkonferálni, és akkor kerültem barátságba Polgár Petivel, vagy Kránitz Tónival és a többiekkel. Aztán később a különböző budapesti blues fesztiválokon volt szerencsém a Chevy Blues Bandet fölkonferálni. És azt hiszem mindig jó hangulatú bulikat csináltak, és remélem így lesz ez most is, mint ahogy volt, amikor utoljára itt jártam. Én nem is szaporítanám tovább a szót, adjuk át a szót a zenének, a zenészeknek. A színpadra szólítom a Chevy Blues Bandet, Kránitz Tóni szájharmonika. Nagyon nagy tapsot kérek, és következzem a Chevy Blues Band! Hát elmondtam volna a többi tagját, de játszol a zenekar, aztán majd bemutatjuk őket. Színpadon tehát Chevy Blues Band! Go.